Magyar Táncművészeti Egyetem hallgatójának balett előadása nyitotta meg a Váci Mihály Kulturális Központ legújabb kiállítását. Csipke Rózsika Aurora variációja tökéletesen illeszkedett a több mint 10 méteres vegyes technikával készített Aurora kertjét ábrázoló festmény elé, amelyet Németh Erika alkotott meg 2 hónap alatt. Nagyon szeretem az orosz balettet, és nagyon sokat figyelem ezeket az előadásokat, járok külföldre is, és mindig lenyűgözött az a gyönyörű díszlet megmunkálása, hogyan ezek a balett előadások vagy operák születnek, és mindenképpen szerettem volna egy ilyen nagy szövevényes teret, ami egy kicsit szimbolizálja Aurora kertjét, ez a szövedék. Nekem az én saját személyes kertem is ilyen, tehát onnan vettem a témát, onnan vettem a részleteket, és abból komponáltam meg ezt a nagyméretű művet. A festménnyel párhuzamosan született meg Aurora 160 cm-es szobra is. A kiállítás koncepciója jól tükrözi a több évtizede Nyíregyházán élő és alkotó Németh Erika sokoldalúságát is, aki nem csak művészként öregbíti a város hírnevét, tanárként is igyekszik átadni tudását a következő generációnak. Amíg itt vannak, és amíg itt zenélnek, itt táncolnak, és itt alkotnak, addig az mindenképpen Nyíregyházát erősíti. És erősíti az is, hogy itt van egy olyan erős tanári gárda, amely biztosítja azt, hogy igazából ezek a gyerekek magas szintű képzést kapjanak, és ebben a lelkileg furcsább, egy kicsit felemelkedettebb világban lévő emberek, akikben óriási tehetség lakozik egyébként, ők megtalálják majd a helyüket a választott szakmájukban, megtalálják helyüket itt Nyíregyházán, Magyarországon, vagy bárhol a világon is vannak, és ennek az egyik letéteményese Németh Erika. És hogy a kiállítás megnyitója valóban összművészeti legyen, nem hiányozhatott a zene sem. Csajkovszki Csipke Rózsika művéből, Suhanyec Viktória hegedűn, Kiermaier Krisztina pedig zongorán adott elő átiratokat.